Van kasserottunk. Jó, ment már bele bőven, úgyhogy elég is. Jó, lehet mosni, Zoli! De nagyon szépen ment a kis sziluka. Én nyitom a slagot, Zolika, csak menj oda. Hát nyitom, én azért vagyok itt. Nagyon szépen, gyönyörűen mentek. A Niki ott van! Hát a pipacsékat, nem? Az könnyebbet. Hallod? Hátul a frézernél talán. Na mehet? Nem tudom, hova rakták. Jaj, de jó neki. Segíts csak innen, Zolikám, várjál. Segítek, csak fogd meg. Lemosom innen neked. Figyelj, fejecske, azt imádja különben. Jaj, de jó neki ebbe a döglesztő melegbe. Hát mi? Más mi lehet nekik? Hát pucolni se tudod őket. Semmit nem tudsz. Jó, beáztatni. Lejöjjön nekik ez a sok dzsuva. Zolikám, neked már nem is lesz több. A raporta kimegy a egyik is, a csikitit a gőr szerintem nem volt, abban meg kijön a másik. Ennyi. Ú, de jó ez nekik, te csórikáimnak. A hőgutába. Jó van, papus. Holnap jön az Attila, megcsinálja a lámpát a kapunkon. Na, jó. Jaj, de jó neki. Padikba is el volt, nem? Van-e mindenhol. Ennyi dzsúvát nem bírnak kikefélni belőlük, hallott. Pláne, mikor nedves is egy kicsit. Szia! Fejeskosz, megfordulunk, Zolikám, jó? Homokban nagyon izé lett, koszos. Úgyhogy többet mosom, mint szokom. Szoktam, na, oké, megfordulunk. Oda gyere, minél arrébb. Tudom, mi miatt. Oké, kb. Jó. Jaj, de jó kis papikának. Jaj, de jó neki. Nagyon, eszméletlen. Hát mondom, kefével semmi sanszod nem lenne. Ugye szaladgál a padikba, játszik, megizzad egy kicsit, lehempergődik, azt megy bele mindenhova. Jaj, ez a nagy füledkéje neki, csacsim! Jaj, de jó nekik. Sörény alól is milyen ki. Meg hát ilyenkor lehet, ha üves van, akkor nem áztatjuk, de ilyenkor ez csak jó nekik. Be a friss szalmácskába, jó finom szénácska neki, azt ehet. Hát Zolikám, szerintem oké. Még a fejecskére rúg, még egy picikért neki. Jaj, de jó, hogy szeretik te. Hát érzed, milyen jó egy lónak ilyenkor? Akkor megizzad egy kicsit. Ugye elolvadtam, annyit mossuk, de muszáj. Tiszta legyen. Ne száradjon bele a dzsuva. Oké, drágám, elzárod a slagot? Tudod, csapot. Mi lett a telefonommal, vigyázz? Vigyázz, Zoli!